Szeretettel köszöntöm a Pax Televízió nézőit, önök az Igaz Gyöngy műsort látják. Gere Lilla vagyok, a következő egy óra házigazdája. Pál apostol a római levélben, a 8. részben, a 37. versben azt írja, hogy mindezekkel, de mindezekkel szemben diadalmaskodunk azáltal, aki szeret minket. Ez az ige számomra azt mondja, hogy bármilyen akadály, bármilyen gát lehet az életünkben, bármilyen olyan rossz körülmény, ami próbálkozik, hogy visszafogja az életünket, Isten segítségével mindenen keresztül megyünk. És tudom, ma nem csak nekem szól ez az ige, hanem akik itt ülnek velem stúdióban, ők is így gondolkoznak erről az ígéről. És most szeretettel köszöntöm a stúdióban Szilvit és Juditot. Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívást, és majd erről az ígéről egy picit még később beszélünk, de először is egy bemutatkozást szeretnék kérni tőletek. Először tőled, Szilvi. Révis Szilvia vagyok, a Baptista Szeretett Szolgálat kommunikációs igazgatója. 25 éve vagyok házas, a férjem Lajos, ő a Székesfehérvári Baptista Gyülekezet pásztora, úgyhogy pásztori munkában, szolgálatban is vagyunk, 4 gyermekünk van, 24-22 évesek a lányok, a fiúk pedig 18 és 12 évesek. Köszönöm szépen, Judit. Hákovács Judit vagyok, végzettségem szerint közgazdász, és ez egy olyan szakma, amivel nagyon sok területen lehet tevékenykedni, dolgozni, szolgálni, és most 60 éve, hogy erre a helyre születtem, küldött Isten, úgy hiszem, és a 60. évemben váltottam, ami eddig a főállásom volt, az a szakmám, azt használom egy olyan szolgálatba, ahol vezetői készségfejlesztéssel és egy Krisztus központú, értékközpontú életvezetéssel foglalkozunk. A Barnabás csoport munkatársaként vagyok most a hivatásom szerint, de emellett számos olyan evangéliumi, keresztény munkában veszek részt önkéntesként, mint a Global Leadership Summit konferencia szervezése, illetve a Keresztény Vezetők és Üzletemberek Társaságának a programjai. Nagyon családilag szépen, özvegyként élek, és 9 éve, és ez is, hogy egyedül élek, ez lehetőséget ad arra, hogy számtalan helyen lehet szolgálnom. És van egy fiad? Van egy fiam, és van 3, úgy szoktam mondani, hogy örökölt, leasingelt lányom, akikkel családi közösségben és kapcsolatban élhetünk. Nyilván ők már felnőttek, és ennek a logisztikája nem mindig egyszerű. Köszönöm szépen. Hosszú út telt el, hosszú utat kellett megtenned odáig, hogy most pásztorfeleség vagy. Hogyan nőttél fel? Milyen volt a gyermekkorod? Én is Békés megyei származású vagyok. Valahol összekötöttök. Ahogy a Judit is. És a nagyszüleim mindkét oldalról baptisták, keresztények voltak, de a szüleim, ők nem hívőként élték az életüket, úgyhogy a gyerekkorom első időszaka az nem volt éppen egyszerű. Abból a szempontból is kicsit extrém volt, hogy egy-két gyerek voltam, és nem volt unokatestvérem sem, és egy olyan utcában laktunk, ahol az utcában se laktak gyerekek, úgyhogy nagyon szélsőségesen felnőttek között nőttem fel. Másrészt, mivel ők Isten nélkül éltek, hát ez nem volt egy egyszerű élet. Apukám egy idő után az alkohollal küszködött, és ez így rányomta bélyegét a családra is. És 8 éves voltam, amikor megszületett az öcsém,
És ugyanakkor kezdett az édesanyám egy baptista gyülekezetbe járni, ahol egy pásztorcsalád, egy hadgyerekes pásztorcsaládot ismerhettem meg, és igazából én Istent először rajtuk keresztül láttam. Tehát gyerekkoromban a dédmamám volt az egyetlen, aki beszélt nekem Jézusról, de akkor is sokszor így leállították, hogy nagymama ne nyomja a gyerekének a fejébe ezeket a dolgokat. Aztán ez a pásztor család volt az, akiknek akik nagyon-nagyon más háttérterűek voltak, mint az én családom. Hát ugye hadgyerek, meg egy kicsit hangosak, elevenek, és más típusúak. De valamit olyat tapasztaltam, éreztem náluk, amit se, korábban sehol, soha. És így rajtuk keresztül tapasztaltam meg azt, hogy valamiért ők másak, és elkezdtem járni egy vasárnapi iskolába, egy bibliakörbe, oda hozzájuk, az otthonukba tartották ezt természetesen, és nagyon megérintettek ezek a dolgok. Nagyon érdekes az, hogy az első alkalom, amikor ott voltam, akkor azt az igét tanultuk, hogy a hit pedig a remélet dolgok valósága és a nem látott dolgok létéről való meggyőződés, és a hit és a zsidók 11 az az életemnek alapigéje lett. Hmm. Pedig így elvileg véletlenszerű, hogy odaestem be kisgyerekként, és rajtuk keresztül tapasztaltam Istent. Ez a kommunista rendszer idején volt, mégis folyamatosan misszióztak, sokan megtértek ott a környezetükben, és láttam azt később is az életükben, hogy alkoholistát, hajléktalan, mindenkit befogadtak, később egy ilyen alkoholmentő missziót vezettek, és igazából az, amit az életükben láttam, az indított el Isten felé. És amikor én bemerítkeztem 14 évesen, akkor nem azért, mert az Istennel volt találkozásom, hanem azt mondtam, hogy azt az utat akarom járni, amit ők járnak. És úgy szeretnék élni, ahogy ők szeretnének. És aztán később volt az, hogy bár próbáltam Istent követni, de hát az így saját erőből elég nehézkes. És a gyülekezetben, ahová tartoztam, ott gyerekmisszióban kezdtem el szolgálni, és elmentem egy ilyen gyerekmunkás képző alkalomra, ahol megértettem az evangéliumot, és eljöttem, hogy úristen, ez az én problémám, hogy igen, nem tudok saját magamtól jó lenni, és jaj, de jó, hogy a Jézus azért jött, hogy ő ezt áthidalja, ezt az akadályt és ezt az áthatolhatatlan utat, és hát így 16 évesen fogadtam be Jézust az életembe, és onnantól kezdve indult az Isten követésem. Aztán a következő ilyen radikális dolog az életemben az volt, ahogy a férjemmel találkoztunk. Ennek a pásztor családnak az életét látva megfogalmazódott bennem, hogy én úgy szeretnék élni majd a családomban, mint ahogy ők. És ekkor már édesanyád is járt gyülekezetbe? Igen, akkor édesanyám is járt gyülekezetbe, sőt olyan 16-18 éves voltam, amikor édesapám is megtért, és ma az egész családunk keresztény. Nagyon érdekes az is, hogy a nagybátyámék sem voltak hívők, ők is megtértek, az ő gyerekeik is. Akkor te kezdted, te voltál a... Nem, az anyukám volt az első. Anyukád. Az anyukám volt az első. Én azért jártam már a gyülekezetbe, mert hogy anyu elvitt, és így érdekes ez, hogy egy ilyen fordulatot vett az egész család élete. És visszatérünk még majd a férjeddel való találkozásra, ezt kérdezném Juditot is, hogy ő hogy nőtt fel keresztény családban? Én egy nagyon szeretetteljes és nagyon meleg és nagyon komoly hitre jutott családban nőttem fel. A nagyszüleim, én egy késői generáció vagyok, tehát sok gyerek és aztán majdnem utolsó unokaként. De a nagyszüleimre hál' Istennek még emlékezhetem, és tudom az ő bizonyságukat, hogy hogyan tértek meg a ilyen gyermek betegségek után elvesztett gyermekeik halálát követően, és ez a hit, ez a ragaszkodása az Úr Jézushoz, ez nagyon erősen nyomot hagyott a család minden tagjának az életében, és így igyekeztek nevelni és élni az életüket, a gyerekeiket nevelni, így köztük az én édesapámat is, de mindenkinek meg kell harcolni a saját útját, és Istennek nincsenek unokái,
csak gyermekei, ezt így megtapasztaltam, szembesültem ezzel az életemben, mert annak ellenére, hogy egy ilyen nagyon komolyan, meleg és szeretetteljes és hívő családban nőttem föl, én meg megfelelően lázadó voltam, és egyébként meg 6 éves koromban megtörtént velem az, ami egy gyerekkel a legrosszabb történhet, hogy édesanyám meghalt, és ezt úgy látva, felnövekedve, hogy az édesapám, a nagymamám, illetve a testvéreim hogyan dolgozzák föl, én egy ilyen kicsit ilyen mint egy kisgyerek, aki szemléli ezt a dolgot, és azt képeztem le magamnak, hogy Isten nélkül nem lehet tovább egy lépéssel lépni, és így visszatekintve erre azt gondolom, hogy Isten onnantól kezdve így a veszteségek feldolgozására készített föl. Egy csomó tragédia, betegség, váratlan fordulat volt az életemben, ami mindig oda kényszerített, hogy a térdeimre, meg oda Istennek a közelségébe vágyjak, de ezek nem voltak egyszerű helyzetek. És aztán egy ilyen, úgy az axióma, hogy Isten létezik, az úgy benne volt a tinédzser éveimben, a fiatal felnőtt koromban is, és igyekeztem is úgy élni, hogy tudom, hogy ez egy jó dolog, de nem volt személyes. Uh-huh. És úgy a magam erejére akartam támaszkodni, még csak azt sem mondom, hogy mert meg akartam tudni, hogy milyen ez a személyes kapcsolat, hanem hogy majd én jó képességű vagyok, ügyes vagyok, jó kapcsolataim vannak, majd ez menni fog, ez majd én tudom az én utamat, és azért hála Istennek, hogy az ige az él. Tehát azokat az ige verseket, vagy történeteket, amit akár a nagymamám, a család, akár a gyülekezeti alkalmakba ott ugye elraktározódott, azok aztán egyszer csak, amikor baj volt, akár egy munkahelyi kisebb vagy nagyobb konfliktus, vagy családi nehézség, akkor ezek előjöttek. Mint egy ilyen aha élmény, hogy na most akkor nézd meg, mi volt ez, és hát sajnos sok mindent a magam bőrén kellett megtapasztalnom ahhoz, hogy aztán tényleg odaforduljak, és Istenhez, és a bemerítkezésem nekem egy ilyen nagyon kedves, engedelmes dolog volt, korosztályi, meg szülői környezetnek a hatására, de nem volt őszinte megtérés, és az igazi megtérésem, vagy a Szentlélekkel való találkozásom, betöltekezésem, az egy komoly személyes harc nyomán következett be, amikor olyan nehéz munkahelyi, meg családi válságban voltam, és azt elkezdtem igazán úgy kérni, imádkozni Istent, hogy azt ígérted, hogy aki kér, annak adod, és akinek, aki kéri a Szent Lelket, annak kész vagy odaadni magadat, és én kérem, és akarom követni az utadat, a tanácsaidat, a bölcsességedet, a törvényeidet, és onnantól kezdve mondhatom azt, hogy akkor se volt még ilyen hullám, vagy mélységektől mentes az életem, de ez már ilyen 30 éves koromtól datálható, hogy a harcomat harcolom, és van hozzá egyre nagyobb győzelmekkel. Igen, köszönöm szépen. Több kijelentést kaptál Isten profétáin keresztül az életedbe. Ha jól emlékszem, az első ilyen 15 éves korod körül volt, amikor jött egy vendégszolgáló a gyülekezetetekbe, és utána egy másik, amikor a férjedre vonatkozó kijelentést kaptál. De hogyha ezt megosztanád velünk, az biztosabb, mint ahogy én elmondom. Hát a férjemre vonatkozó, ez olyan 21 éves lettem, amikor először egy olyan testvérnő, akivel pont a gyerekmissziós területen együtt szolgáltunk,
elmondta nekem, hogy körülbelül egy éve küszködik azzal, hogy megúszza velem ezt a gondolatot, hogy úgy érzi, hogy én úgy fogom megtalálni a férjem, vagy úgy fogunk találkozni, hogy az ő szülei megismerkedtek. Az ő édesapja teológus volt, és egy gyülekezetbe, egy idegen gyülekezetbe ment legációra, és amikor bement a terembe, akkor a Szentlélek azt mondta neki, hogy az első sorban ült egy lány, hogy az a lány lesz a feleséged, menj oda is, mondd meg neki. És akkor mondta nekem ez a testvérnő, hogy bár ő ezt soha senkinek nem mondta, és most is nagyon nehéz neki, hogy ezt elmondja, de hogy egy éve küzd vele, és hát úgy van vele, hogy csak akkor elmondja nekem, hogy valamiért úgy érzi, hogy én is így fogom megismerni a társam. És akkor jó, ezt elmondta, ment tovább az élet, egy év múlva kérdezte, hogy történt-e valami, mondom, nem történt semmi. És ahogy az előbb említettem, hogy bennem volt egy vágy, hogy Istentől kapjak társat, és úgy gondoltam, hogy nem hiszem, hogy én meg tudnám találni itt a több milliárd között azt, aki pont a hozzám illő segítőtárs vagy, aki az én illő segítőtárs vagyok. Úgyhogy ehhez a dologhoz így passzolt ez, de hát úgy voltam, hogy ha úgy lesz, ha nem, nem. És egy 22 éves voltam, amikor karácsonykor a gyülekezetünkbe került legációra a férjem, és amikor bejött a gyülekezetbe, akkor késve jött, már a körzetbe szolgált, és este a karácsonyfa mellett énekeltük a csendesét, és ahogy felgyulladt a villany, mert hogy a gyertyák égtek csak a fenyőn, ahogy felgyulladt a villany, meglátott az énekparban az első sorba, és a Szentlélek azt mondta neki, hogy az a lány lesz a feleséged, menj oda és mondd meg neki. És egy kisgyerek ült az ölembe, nem is ismert, nem tudott rólam semmit, mondta, hogy hát biztos, bizonyára ez valami furcsa gondolat, mert hogy egy feleségről van szó, meg hát ugye ilyet nem szokás tenni. És azt mondta Istennek, hogy jó, akkor ha lesz rá lehetősége, hogy kettesben lesz velem, akkor elmondja. Persze másnap adódott egy ilyen lehetőség, de akkor még nem, hanem néhány nap múlva így elmondta azt, hogy Istentől ezt a vezetést kapta, és két évet vár a válaszra. Hát én pedig hirtelen egy sokban voltam, és bár ott volt az, hogy nekem ezt valaki mondta előtte, hogy lehet, hogy ilyen fog velem történni, de a másik oldalról ott volt az, hogy ő egy idegen, nem is szimpatikus, meg hogy egyébként is nem terveztem, hogy pásztor feleség leszek, és akkoriban inkább azt gondoltam, hogy azok mennek a teológiára, akit nem vesznek fel egy normális felsőoktatási intézménybe. Ezt el is mondtad neki? Igen, hát később. De akkor okay. Nem. Akkor úgy finoman mondtam, hogy nézd, én nem vagyok beléd szerelmes, meg hát nem is ismerjük egymást, és mondta, hogy hát ő sem emiatt kéri meg a kezem, hanem mert, hogy Isten ezt mondta neki, és hogy nem azt kéri, hogy most válaszoljak, hanem hogy vigyem ezt Isten elé. És egy nagyon-nagyon érdekes dolog volt, mert rögtön elkezdtünk beszélgetni, illetve hogy már előzőleg, amit említettem, hogy egyszer beszélgettünk, és akkor valamit éreztem, hogy ez az ember, bár teljesen idegen, de nagyon közel áll a lelkemhez. Szóval, hogy olyan mélységekről tudok vele beszélni, magamról is, meg Isten dolgairól, amivel soha senkivel korábban, pedig egy vadidegen. És így nagyon érdekes volt ez az első beszélgetés is, hogy rögtön utána beszéltünk arról, hogy kik is vagyunk, mik a tervünk az életben, és így elmondta, hogy neki van egy elhívása, hogy Mongóliában lesz misszionárius, úgyhogy úgy mondjak igent, hogyha igen mondtak, akkor lehet, hogy egy gyurtában fogunk élni évtizedekig, és akkor közben így elkezdtem beszélgetni, hogy ki kicsoda, és mondtam, hogy az én szélemben van egy olyan dolog, hogy én majd szeretnék örökbe fogadni, akkor mondta, hogy ő is. És akkor így beszélgettünk, hogy jó, akkor ha közös családunk lenne, akkor lenne mondjuk 4 gyerekünk, 2 örökbe fogadott, 2 vér szerint, és akkor így elindult ez a dolog. De utána elindult egy nagyon nagy harc is bennem, mert úgy éreztem, hogy ez egy olyan terület az ember életében, amit egy nem hívő is úgy él meg, hogy érzelmileg felfokozott állapotban valaki ez vonzódik, alig várja, hogy együtt legyen vele, akkor Isten tőlem hogy kérhet ilyet, hogy egy hitből menjek férhez. És
egy ilyen több napos, nagyon mély krízis és harc volt, még végül nem két év, hanem két hét alatt Isten elvégezte bennem azt, hogy ez az ő akarata, és ez egy ilyen választó, vízválasztó volt az életemben. Tehát, hogy azt láttam benne, hogy ő egy különleges ember. Akkor ezt még én nem tudtam, hogy mitől más, hogy a Szentlélek volt az, ami bennő más volt, hogy így, mintha belém látna, vagy hogy van egy természetbeli bölcsessége, és ez a része nagyon vonzott, de megvoltak az ilyen emberi elképzeléseim is a jövőről. Én a magyar tanár voltam, és úgy gondoltam, hogy tehát nagyon fontos, hogy így vagy úgy építsem a jövőmet, és ez ebben nem az volt, hogy egy pásztor felesége leszek valahol. És ugyanakkor azt is éreztem, hogy ez most, hogyha van Isten, és nekem valaki azt mondta, hogy így fogom megismerni, és tényleg jó, megismertem pár fiút korábban, de senki nem kérte meg a kezem, és tényleg így történt, most mekkora ennek a valószínűsége. És ugyanakkor azt is éreztem, hogy nem félelmetes, mert nagyon jó vele legyek, és nagyon olyan, mintha a lelkünkben mindig is ismertük volna egymást. Úgyhogy így körülbelül két hét múlva, közben az anyukámnak volt egy súlyos betegsége, és a betegség kapcsán az öcsém megtért, a férjem vezette őt az Úrhoz. És azon az éjszakán anyu jobban lett, és akkor mégis éjszaka újra visszajött ez az állapot, és az öcsém mondta nekem, hogy én már megtettem, amit az Isten tőlem kér az anyu gyógyulásaért, most te következel. A 14-es öcsém, aki 3 órával korábban tért meg, mondtam, hát én hívő vagyok, nekem nincs minden. És akkor mondja, te tudod, hogy mit kér tőled az Isten? Mondom, tőlem? Mit kér? Hogy hozzámegy a teológushoz. És akkor mondta neki, hát nem, hogy ez nem így van, ez azért életre szóló döntés. Uh-huh. Azt mondja, akkor kérj egy jelet, most, azonnal. És akkor mondom, hogy jó, hogyha anyukám mondjuk 3 percen belül alszik, akkor azt elhiszem, hogy Isten akarja, és beavatkozott az életünkbe, és akkor ott imádkoztunk az öcsémmel éjszaka, és mire befejeztük az imát, akkor csend volt a lakásban, öcsém átment, megnézte, anyukám aludt, azt mondja, gyere és nézd meg. És akkor azt mondja az öcsém, most pedig hív fel a teológust, és mondd meg, hogy a felesége lesz. Ez most komoly? Igen. És ez éjjel, ilyen 4 óra magasságában volt, a teológus pedig a lelkészünknél aludt. És mondom az öcsémnek, most ezt így nem gondolod komolyan, hogy felhívom a lelkipásztort, hogy ezt szeretnék a teológus. Mert tudtuk, hogy hajnalban visszautazik Budapestre, és akkor nem voltak mobiltelefonok, nem volt hozzá így telefonszámom sem, mert ugye abban maradtunk, hogy 2 évet vár a választ, és az öcsém akkor így mondta, hogy most fel kell hívjad, és el kell neki mondjad. És akkor mondtam, hogy hát ez így képtelség. Azt mondja, jó, bízad rám. Felhívta a lelkipásztort, és mondta, hogy Imre bácsi, én most az éjszaka megtértem, és itt szeretnék még a teológussal beszélni. És akkor a lelkész oda hívta, és akkor mondta, hogy na, mondjad. És akkor mondtam, hogy én nem tudok most már Istennek nemet mondani semmiben, és hogyha Isten így akarja, akkor a feleséged leszek. És hát volt néhány akadály, mert például akkor a baptista teológián volt egy olyan törvény, hogy a teológusok csak a 4. év után házasodhatnak. Valaki vagy házasod majd teológiára, vagy elvégzi a teológiát. És hát az én párom az másodéves volt, én pedig éppen diploma előtt voltam. És hát mikor utána elkezdtünk beszélgetni, hogy akkor hogyan is kellene a jövőnket alakítani, akkor mondta, hogy hát most ugye nyáron jó lenne, mondta, hogy majd imádkozunk, és Isten ezt megoldja. És akkor hívott 2 hét múlva, hogy bejelentette a dékán, hogy megváltoztatják a szabályt, és 2. után meg lehet nősülni. Úgyhogy így ez az ige, hogy felettébb diadalmaskodunk, ez valóban így van, hogy ha Isten valamit akar az életünkben, akkor előtte nincs akadály, és hogyha mi nem adjuk fel, nem a nehézségekre nézünk, vagy arra, hogy mire van racionális esélyünk, akkor tudunk diadalmaskodni. Uh-huh. És hát így indult a közös életünk, és de a szerelem megjött. Igen. Jó. Ez egy jó végszó ebben a sztoriban. Köszönöm. Judit, azt mondtad, hogy 14 évesen engedelmességből ugye bemerítkeztél. Utána mi történt veled, és
esetleg, ha egy kicsit röviden, de az életedről beszélnél, hogy volt egy házasságod, ami sajnos nem sikerült, és utána mi történt? Igen. Hát a, pont az ellentéte az életünk folyamata a Szilvi történetének, vagy Szilviék történetének, de azt el tudom mondani most így sok mindennek a végén, vagy a folytatásaként, hogy valóban Isten, akik Isten szeretik, azoknak mindent javára tud fordítani. És két házasságom volt, ahogy említetted is. Nem azt mondanám, hogy nem sikerült, mert sikerült a házasság, csak nem voltunk kellően. Tehát jó volt az eleje, jól indult, szerelemmel indult, és még azt is mondhatom, hogy Istenre is figyeltünk, de aztán ez egy kicsit korább, más generáció vagyunk, mint Szilvi, és a szocializmusnak és a rendszerváltás hajnalán, abban az időszakban úgy mindent az első férjemmel a karrierépítésünk és az egzisztenciális körülményeknek a megteremtése állt a fókuszba egy bizonyos idő után, mikor a diploma megszerzése után összeházasodtunk, és amilyen jól és egymásért kezdtünk élni, és egymásra figyeltünk, annyira maradt ki Isten az életünkből, és ennek meg lett az a következménye, hogy elidegenedtünk, tértünk a környezet hatása, meg a saját hibánk miatt, és az én hibám az volt, hogy nem kértem senkitől segítséget, sem emberektől, sem Istentől, és így ahelyett, hogy megpróbáltuk volna helyrehozni, vagy megpróbáltuk volna behívni a harmadikat, Istent, hogy ő legyen a köztünk a közvetítő, ahelyett megpróbáltuk bebizonyítani, hogy a másik a hibás mindenért. Amit még az én hibám, és ezt így meg is fogadtam, hogy minden lehetőséget kihasználok arra, hogy fiataloknak, házasoknak, vagy konfliktusos helyzetben lévőknek elmondjam, hogy nem szabad feladni Istent, és nagyon jó módszereket lehet a Bibliából, meg a különböző kapcsolatépítés, konfliktuskezelés és egyéb módszerekkel segítségül hívni, és nem szabad feladni. Amit még én elhibáztam, hogy a férjem elé helyeztem a gyerekemet, amit hál' Istennek megajándékozott Isten bennünket egy gyermekkel, és ez a fajta szeretet azért senkinek nem a legjobbat hozta ki, vagy ez a felállás. Úgyhogy amit hibát el lehetett követni, azt én úgy el is követtem, de annyi, tehát azért közben mindig kerestem, és kerestem Istent, vagy hogy hogyan lehet ezt akkor mégis helyrehozni, és azt tudtam, hogy Isten ajándéka a gyermek, és nekem az a felelősség, hogy anya lehetek, az azért segített aztán abban, hogy megkeressem, hogy tudok hiteles lenni, és ehhez Istennek az igéjét kell keresnem, meg olyan kapcsolatokat imakörökben, gyülekezetben, ahol ez tanulható, tanítható, aztán átadható. És hála Istennek a fiam édesapjával a kapcsolatunk és a gyermek kapcsolata nagyon jó maradt. Utána volt egy másik házasságom, és sajnos a fiamnak az édesapja és a nevelőapja is már nem köztünk él, hanem hiszem, hogy a mennyországban. De ezek a folyamatok, meg a kapcsolatunk, aztán a két házasságból érkezett lánygyermekekkel, és az oda egymás felé fordulással, ez mindig meghozta azt a gyümölcsöt, hogy amit mi elrontunk, de keressük a megtéréssel és a Isten bocsánatát, azt ő jóra tudja fordítani. Igen. Ahogy az ige mondta, hogy Jézussal mindenben diadalmaskodhatunk, még hogyha nehézségeken kell is keresztül. Meg úgyha valamit elrontottunk, akkor elrontottam, akkor annak megvan a fájdalma, a sebei, de van gyógyulás. Igen.
Ezt elmondhatom. Köszönöm. Szévi, úgy nőttél fel, hogy nem keresztény családban, és ott azért volt az életedben, amit sérelemként, talán visszautasításként megéltél. És ha jól tudom, ez neked nagyon jó alap arra, amit ma tanítasz a hölgyeknek. Igazából arról szeretnék hallani, hogy hogyan jutottál ezen túl, és tudom, hogy az egészséges identitásról beszélsz. Hogy történt benned ez a gyógyulási folyamat? Hát egyrészt, amikor megismertem Istent, akkor megtapasztaltam az ő szeretetét, és láttam azt, hogy vele más dimenziók nyílnak ki az életben, és hogy neki van egy jó terve az életemre nézve. Aztán körülbelül 15-20, 10-akárhány évvel ezelőtt egy Isten elhívott egy lelki gyógyulási szolgálatra, és az úgy kezdődött, hogy én magam is részt vettem egy ilyen alkalmon, ahol tanításokat hallhattam, és magam is átélhettem azt, hogy hogyan tudjuk feldolgozni a múltat, hogyan tudjuk lezárni azokat a dolgokat, amik ott vannak, mint sebek bennünk, és elindulni abban az identitásban, ahogy az Isten megálmodott bennünket, ahogy ő kigondolt bennünket. És úgy hiszem, hogy bárhonnan is jöttünk, és bármi is történt a múltunkban, ahogy Judit is mondta, hogy akik az Urat szeretik, azoknak minden a javukra válik. Akik meg tudnak maradni az ő szeretetében, az egyik fordítás így folytatódik. Mert a nehézség az nem automatikusan tesz érettebbé, vagy tanít bennünket. Nagyon sok ember belekeseredik, igen. Nagyon sok ember lázadóvá válik, nagyon sok ember Isten ellen fordul a nehézségek között. De a nehézség az mindig egy vízválasztó, ami egy olvasztó tégelyként kiolvaszthat belőlünk olyan dolgokat, ami salak, és odapasszírozhat bennünket a mindenható Istenhez, ahogy Judit mondta, hogy eljutunk a saját korlátainkig, a saját határainkig, és azt mondjuk, hogy innen nincs más út, és emberileg nincs. De hogyha ott behívom az Istent, akkor hozzá tudja tenni azt, ami egy olyan dimenzió, amiről talán nem is álmodtunk. És sokszor gondolom azt, amikor most az életemet látom, hogy miket az Isten, miket szem nem látott, fül nem hallott, és az emberi szív meg se gondolt. Isten már a Földön is olyan dolgokat készít nekünk, hogyha nem ragadunk bele abba, hogy de velem ez történt, de engem igazságtalanságért, de engem nem méltányolnak. Igen, nagyon sokszor engem sem méltányolnak, nagyon sokszor olyanok a napjaim, hogy küzdelem, és hogyha valaki ezt látná, hogy mennyi felé kell adjak, akkor sokan mondják, hogy jaj, de jó, neked irigyellek. Nem irigyel, és tudtam mondani, hogy lehet egy kisebb virnád, egy napot se, nem úgy egy hetet, vagy egy hónapot. De Isten mindenkinek más utat szánt, és mindenkivel van egy külön személyre szabott terve, és azokon keresztül formál és alakít és tanít, amik az életünkbe elénk jönnek. És hogyha nyitottak vagyunk arra, hogy behívjuk őt is a problémákba, akkor tudunk ebben diadalmaskodni. Kérdezted az identitást. Uh-huh. Igen, tehát ha belegondolok, hogy ma mondjuk van úgy, hogy tanítok százakat, vagy a szeretett szolgált szóvivőjeként kiállok az aréna színpadára több ezer ember elé, és akkor ott, vagy a tévében beszélek, akár a szervezetről, akár alkalmanként az Isten dolgairól, akkor amilyen a gyerekkorom volt, vagy amilyen kislány voltam, hát abból ez soha nem következik. Az érettségi találkozón mondták legutóbb az osztálytársaim, hogy meg a tanáraim is, hogy hát ez belőled nem néztük volna ki. És igen, úgy hiszem, hogy dicsőség Istennek, ez nem én vagyok, és ez nem egy egyenes, automatikus következmény. Bizonyára, hogy Isten oda helyezett belém olyan talentumokat, amik potenciálisan ott voltak, hiszen tanár voltam, a polgári szakmám szerint is középiskolában, irodalomórán szövegeket magyaráztam, és valamilyen szinten az elhívásom is ilyen, hogy ott van Isten igéje, és azt tanítom, de ez az Isten nélkül nem lett volna lehetséges. És meg kellett, hogy tanuljam azt, hogy mire nézek. Minden nap egy választás. Hogy arra nézek, hogy,
hogy ki vagyok, mi történik velem, hogy viszonyulnak hozzám az emberek, vagy arra nézek, hogy mit mond az Isten igéje, hogy ő hogyan lát, hogy neki vajon mi a terve ezzel a nappal, hogy ő mit álmodott felőlem. És hogyha meghozom ezt a választást, és behívom abba az adott helyzetbe, akkor tudok felettébb diadalmaskodni, mert úgy velem az az ige, hogy diadalmaskodunk az által, nem önmagunk által, nem a képességeink által, nem a tudásunk által, hanem az által, aki szeret minket. És ez Jézus Krisztus. És ami még nagyon fontos, hogy ebben az igében is bennem, hogy aki szeret minket, hogy nagyon fontos, hogy meg kell, hogy tanuljuk, ahogy az Efézusi levél 5. rész 1. verse mondja, hogy éljetek úgy, mint Isten szeretett gyermekei. Tehát ahhoz, hogy az ő dicsőségére élni tudjuk, vagy meg tudjuk futni azt a pályát, akár a társadalomban, amilyen felelősségünk van, a szolgálatban, akik, hogy tudjunk adni másoknak, az alap az, hogy én, mint Isten szeretett gyermeke, nem mint elvetett, nem mint sokadrangú, mint egy kis egérke a sarokban, hanem mint olyan valaki, aki minden nap bizonyos abban, ugyanez a Róma beliekhez írt levélből ez a rész beszél arról, hogy semmi nem választhat el minket az Isten szeretetétől. Sem magasság, sem mélység, sem jelenvalók, sem eljövendők, sem hatalmak, sem fejedelmek, semmi, még a bűneink sem, a hibáink sem. Mert a szívünkbe állat az Isten szeretete a Szentlélek által, és mert ő a szeretet, és nem tud, ahogy Pintér Béla énekli az egyik dalában, hogy nem tud nem szeretni, mert ő a szeretet. Igen. És ebben kell, hogy megerősödjünk, és erre kell, hogy épüljön az identitásunk, hogy Isten szeretett gyermekei vagyunk, akik nem tudunk akkorát tévedni vagy hibázni, hogy megváltozzon ez, mert ő nem tud másképp tekinteni ránk, csak úgy, mint szeretett gyermekeire. Judit, te is átélted ezt. Milyen folyamaton mentél te keresztül, miközben ezt mind átélted? Nekem is egy nagyon jó lecke ez, hogy az a legfontosabb, és az az igazi identitásom, hogy szeretve vagyok, szeretett vagyok, és akkor, amikor így elhagynak, elhagyott az édesanyám, nem ő önszántából, vagy ilyen érzelmek, érzések hatnak egy-egy gyerekre, felnőttre, különböző élethelyzetekbe, akkor olyan csodálatos azt megtapasztalni, hogy de, szeretve vagyok, és hogy az az elrejtett élet, amiről csak Isten tud, amikor már eltervezett a teremtésemkor, és mindenkinek a megteremtésekor, még a fogantatása előtt, hogy milyen életet szán ez a titokzatos életbe, ez a legfontosabb, hogy mert ő szeret, és azért küldött el ide a földre, hogy ezt képviseljük, és ezt megéljük, és képviseljük ezt a szeretetet. Én két ilyen proféciát kaptam, ami ezzel kapcsolatos, az egyik egy ilyen proféta konferencián egy ilyen nálam 20 évvel, vagy még többen fiatalabb lelkész, akinek szerintem még nem volt semmi élettapasztalata ahhoz, amit mégis hiszem, hogy a Szentlélek által mondott, hogy ne törődj azzal, hogyha megcsalnak, ha elhagynak, ha becsapnak, ha magányossá válsz, hanem csak menjél tovább azon az úton, amit Isten ad eléd, és keresd az ő akaratát, bármilyen csalódás, bármilyen bukás, vagy nehézség is következik be az életedbe, és úgy, hát úgy akkor úgy volt, már túl voltam egy-két dolgon, jó, akkor nem értettem, hogy most, na jó, jól vagyok, most miről is miről? Persze, tudom, hogy volt csalódás, meg veszteség, de jó, oké. Még jön, vagy most akkor még ez a múltra vonatkozik, és aztán még jött. és tényleg ez a biztatás, hogy komolyan vettem, hogy igen, ez nekem szól. És aztán, mikor meghalt, ahogy említettem, a fiam, édesapja is sajnos nagyon fiatalon meghalt, aztán a második férjem is elég fiatalon, hosszabb betegség után. És ugye a betegsége során ez nagyon, nagyon élő kapcsolatunk alakult ki egymással, és azért, mert ő is úgy tudott megtérni, úgy tudta megismerni Istennek a féltő szeretetét a betegsége során, a testi szenvedések során is, hogy ez nem egy
nem egy büntetés, hanem egy lehetőség. És ez egy nagyon... Tudom, hogy sokaknak visszatesztést válthat ki, hogy azt mondom, hogy a betegsége idején volt a legjobb kapcsolatunk, de ez a valóság, mert olyan lelki, akkor tudott kinyílni, és akkor tudott olyan félelem nélkül beszélni a férjem a gyengeségeiről, a hibáiról, amit Istennek mondott el, hogy ez kettőnk között is egy nagyon jó lelkitárs kapcsolatot épített ki, és a férjem mondta azt, hogy mama, te egyedül is egy személyes intézményként tudod vinni tovább az életet, ne aggódj, én nem aggódom felőled, te hely tudsz állni, nem lesz semmi baj, és aztán, mikor bekövetkezett, hogy ő úgy belegyógyult az életbe, belegyógyult egy másik, egy örök életbe, a testi halála által, akkor úgy gondoltam, hogy igen, hát ez a sors, ez most megy tovább az élet, és építem tovább, építjük Istennel azt az utat, amit szánt nekem. De azért a gyász az gyász, és aztán elkövetkezett az életembe is egy ilyen mélység, nem akartam emberekkel találkozni, főleg nem a barátaimmal, vagy a testvéreimmel, mert most mit Nem akarok semmit mondani, és szóval egy ilyen nagyon belső nehézség, és akkor kaptam ezt az igét, hogy Ézsaiás 54 bizonyára sokaknak nagyon kedves és megerősítő, és amikor személyessé válik egy ige, akkor tud igazán beépülni, hogy ifjúkorod szégyenéről nem emlékezem meg többet, özvegységet, fájdalmát sem fogod érezni, hanem felépítelek újra. Óriási, ez gyönyörű. És ez így történt. És ez harcok árán, de működik. Tehát Isten valóságos. Most is gyönyörű vagy, és szolgálod az Istent, ez a bizonyíték. Visszatérünk még rám. Mongólia. Azt gondolom, hogy ez egy óriási állomás lehetett az életetekben. Mi történt Mongóliában? Hát 13 évet várt a férjem, mire odáig jutottunk, hogy Mongóliába mentünk, és ott szolgáltunk egy évet. Akkor már 3 gyermekünk volt, és 3 gyerekkel éltünk kint. Hát Istennek nagyon különleges dolgait éltük át, mert hogy nem úgy indultuk, hogy tudtuk volna, hogy hová, vagy kihez, vagy milyen elhívásból, csak azt tudtuk, hogy Isten küld, és nem tudtuk a feladatot sem. És nem voltak kint kapcsolataink, hanem úgy mentünk, hogy ha Isten küld, akkor ő utat készít. És jó volt ezt megtapasztalni, hogy már kifelé a repülőgépen egy lengyel hölgy mellett ült a férjem, és ahogy kinyitotta a Bibliát, a hölgy kérdezte, hogy keresztény vagy, mondja, hogy igen. Hova mentek Ulánbátorba, mennyi időre, egy évre, családdal. És akkor ez a hölgy mondja, hogy nem hiszem el, válaszok vagytok az imáinkra, és akkor hátra szólt ott a repülőn, odajött 6 lengyel ember, és kiderült, hogy ők egy Krakó melletti katolikus imacsoport, akik évek óta azért imádkoztak, hogy Mongóliában a fiatal kereszténységbe cseh, lengyel, szlovák és magyar emberek, de olyan, hogy családosak menjenek ki. És azt mondták, hogy konkrétan mi válasz vagyunk az imáinkra. Szóval még lesetettük a lábunkat Ulánbátorban a földre, már Isten adott visszajelzést arról, hogy az ő tervében vagyunk. És nagyon sok ilyen történetünk volt, nehéz idők, de úgy, ahogy a mindennapi életünkben is a nehéz idők passzíroznak az Istenhez, ez az, amikor nem tudsz másra számítani. Tehát összetörik egy szemüveg, ott nincs ofotért, hogy csináltass egy újat, ott Istenre van szükséged, hogy mondjuk pont Kínából valaki rendelt egy olyan lencsét, mint ami a lányomnak szüksége volt, vagy szükségünk volt egy könyvre, és az a Ulánbátori antikváriumban a földön ki volt dobva az ez élet sötétsége angolul, mert pont a tolmácsunknak azt akartuk adni, és kérdeztük, hogy ez hogy kerül ide? Hát azt kiselejteztük, ingyen elvihettük. Tehát megtanulja az ember azt, hogy Isten a kis dolgokban is ott van. Amikor nem tudom megszerezni magamnak, amikor rá vagyok utalva, akkor ő az, aki közelvalóvá és jelenvalóvá válik egy
egy pogány kultúrában, ahol mondjuk lehet, hogy minden reggel úgy kerünk, hogy tejáldozat folyik az ablakon kívül, mert a fölöttünk lévő szomszédnak ez abszolút rituálé. Uh-huh. Hát a legnagyszerűbb történet, ami ott velünk történt, és azt hiszem, hogy emiatt is kerültünk ki. Először egy pünkösdi gyülekezetbe kezdtünk járni, de néhány hét után úgy éreztük, hogy talán nem itt lesz a szolgálatunk, és átmentünk egy baptista gyülekezetbe, és ott sem alakultak minden tökéletesen rögtön, ahogy odaérkeztünk. Egy idő után a férjem mondta a pásztornak, hogy hát azért vagyunk itt, hogy szolgáljunk, nem hogy tanítók legyünk, vagy fontos emberek, hanem hogy szolgáljunk. Ha ez a felmosás, akkor azt fogjuk tenni. És akkor mondja, hogy van egy ember a gyülekezetedben, akivel nem tudsz mit kezdeni. Küld el hozzám, mert sok időm van. És akkor mondta a pásztor, hogy ha van egy ilyen, holnap elküldi. És elküldött egy fiatal asszonyt egy egyéves kisgyerekkel. És elhozta a tolmács, ott hagyta. És kiderült, hogy ez a fiatal asszony a pünkösdi gyülekezet egyik pásztorának a felesége. Elváltak, a nőnél van egy kisfiú, a férfinál két gyerek, de a hölgy rögtön az elején elmondta, hogy két dologról ne beszéljünk, a házasságáról és Istenről. Oh. Hát olyan állapotban volt. Uh-huh. És hát úgy ott... de oda járogatott hozzánk, szeretett bennünket, mondta, hogy azért szeret nálunk lenni, mert itt békessége van, és itt biztonságban érzi magát. Sokat ott volt, és néha nem is volt annyira komfortos, hogy ott van. És az egyik alkalommal, mert mindig akkor jött, amikor nem a legideálisabb volt, például a férjem tartott egyetemi tanároknak angol nyelven bibliaórát, és amikor jöttek ezek a férfiak, akkor ő mindig jött. És egyik alkalommal ilyenkor jött, és kérdezi tőlem, mi a hálószobában voltunk ketten, és kérdezi, hogy mi az a papír, amit ott forgatok. Hát mondom, holnap egy házas páros tanításra készülünk, szóval olvasd fel, mi van a papíron. És hát a házasságról, mint szövetségről voltak gondolatok, hogy Isten ezt hogyan látja, hogy ez egy életre szóló komoly kötelék, meg a hármas kötelék, és akkor egyszer csak látom, hogy sír, és letérdel az ágy mellé, és rátette a fejét a kezem, és mondta, hogy imádkozz értem, mert én nagy hibát követtem el, mert ő volt az, aki ott hagyta a férjét. Uh-huh. És hát akkor ezt követően pedig beszélgetünk arról, hogy Istennek bizonyára van jó terve velük, mert egy fiatal kereszténységben 4-5 éves volt a kereszténység, vagy lehet, hogy már 10, de nagyon fiatal volt a kereszténység Mongóliában. Nem igazán volt ez egy jó dolog, hogy pont amikor mi is házaspárokat tanítottunk, mondták, hogy ezek a dolgok nem működnek itt, ez más ország. Például az a pásztor is elvált abban a gyülekezetben. Az Allianznak a vezetője is volt ez a srác egyúttal. És hát így éreztük azt, hogy biztos Isten valamit akar velük, és mondtuk neki, hogy egy nap majd biztos írsz egy levelet, hogy kivékültetek. És egyik alkalommal egy este kéri, hogy imádkozzunk azért, hogy hadd lássa a gyerekeit, mert másfél éve nem látta a nagyobb gyerekeit. És hát imádkoztunk, másnap korra reggel hívott, és mondja, hogy hazafelé megtámadták a jótanegyed szélén, ellopták a kabátját, értékeit, eltörték a karcsontját, meg három bordáját, de Isten válaszol az imákra. Akkor nem értettem az összefüggést, hogy miért örülnek ennyire. És elmondta, hogy hát ugye Mongóliában nincs mentő, meg hasonlók, hanem amikor begipszelték éjszaka a karját, akkor fel kellett valakit hívjon, hogy hazavigye a kórházból. És hát felhívta a volt férjét, aki persze nem vette fel, de aztán csak úgy alakult, hogy visszahívta, és a férje bement érte, hogy hazavigye. És hazafelé a férje gondolta egyet, és megkérdezte, hogy akarod-e látni a gyerekeidet. És ahogy imádkoztunk, ahhoz képest 4-5 óra múlva, bár a gyerekek aludtak, de ott állt az ágyuk mellett, és azt mondta, hogy tudom, hogy az Isten válaszol az imákra, és akkor úgy bennünk úgy ott volt, hogy valamit tesz már az Úr. És a férjem sokat imádkozott azért, hogy egyszer az Úr készítsen egy lehetőséget, hogy beszéljen akár a férjével, de tudtuk, hogy ez nem így működik, hogy elmegy és kér tőle egy beszélgetést, hanem kell, hogy az egy Istentől való időzítés legyen. És egyik nap jött hozzám a Honda, az a hölgy, és férjem látja, hogy egy nagy fekete autóból száll ki, és kérdezi, hogy ki hozott téged? Mondja, hogy hát a volt férjem, mert most már kicseréljük néha a gyerekeket. Uh-huh. És a férjem azt érezte, hogy itt van az alkalom,
elkezdett futni az autó után, mert a férfi elment, és utolérte a lámpánál, bekopogott, a férfi leengedte a sötétített üveget, és akkor mondja a férjem, hogy Lajos vagyok, pásztor Magyarországról, ő pedig mondta, hogy Bad Bolt vagyok, pásztor Ulánbátorban. Felhúzta az ablakot, és elment. És akkor jött haza a férjem, és amikor elmeséltem, mind a ketten éreztük azt, hogy ez a találkozás Istentől volt, és egész éjszaka az izgatottságtól nem tudtunk aludni, de beszéltük, hogy ez a világegyetem legidétlenebb párbeszéd, hogy ettől most mi történt volna benne, hogy találkoztak. De mégis azt éreztük, hogy ez az, amit kértünk az imádságban. És akkor néhány nap múlva felhívta ez a férfi, nem is tudjuk, honnan tudta meg a telefonszámát, és kérdezte, hogy otthon vagy, mondja a férjem, hogy otthon van, és akkor mondja, hogy akkor ott vagyok mindjárt nálad. És feljött, és elmondta, hogy miközben, ahogy találkoztak, ahogy elment, akkor a Szentlélek szólt hozzá, hogy szeretnél egy lehetőséget még tőlem, akkor menj el ahhoz a férfihoz. Azt mondja, látod, ő nem vett meg téged azért, mert elváltál, az autód után futott. És érdekes az, hogy Isten ezt a momentumot használta abban, hogy ő az ő szíve elinduljon valamiben. És akkor ott beszélgettek, és hozott egy döntést, hogy megbocsát a feleségének. Mert a felesége hagyta ott, és emiatt ugye a szolgálatból is félre kell tájon több területen, tehát nagyon megkeményedett, megkeseredett. És hát előző hetekben persze sokat beszélgettünk arról, hogy milyen egy pásztor élete, egy pásztor feleség élete, hogy az nem mindig diadalmenet, hogy igen, nagyon rossz 3 gyerekkel otthon lenni éjszakákat, mert a férjünk itt ott szolgál, nagyon rossz azt érezni, hogy lehet, hogy néha úgy érezzük, hogy mellőzöttek vagyunk, és így bátorítottuk őt, hogy csak ha az Isten majd munkálkodik, akkor próbáljon másképp kezdeni újat, és a férje mondta neki, hogy figyelj, Handa, hogyha egyszer jön a férjed, ha éjfélkor jön, zúg az eső, és azt mondja, hogy menjünk sétálni, akkor nem magyarázzál neki, hanem akkor menjünk. És hát kiderült, hogy a egyik, tehát a férje, a férj tőlünk elment hozzá. Éjfél volt, és zuhogott az eső, és mondta, hogy jöjjön sétálni. És Handa mondta, hogy én tudtam, hogy így lesz, hiszen Lajos megmondta. De hát persze ez csak egy dolog volt, amit a Szentlélek felhasznál egy bármilyen mondat. És ők, és így újra kibékültek, összeházasodtak. A férjem már azt is, tehát ott lehetett, amikor összehívták a mongol pásztorkört, és előttük megerősítették az házasságukat, és egy pár év múlva írt a Handa egy e-mailt, hogy írta, hogy megvásárolták azt a mozit, amiben összejött a gyülekezet. Most már vasárnaponként 5-6 alkalommal telik meg a mozi, és akkor írta, hogy 6 gyülekezetet plántáltak az elmúlt évben vidéken, ő 100 nőt tanítványoz, de azt mondja, soha nem fog, a legnagyobb szerűbb dolog az, hogy most már soha nem viszi el az ördögnek, hogy ő egy elfeledett valaki, mert egy pásztor családot Európából csak azért elküldött az Isten, hogy az ő életét megváltoztassa. Hát akkor igen, ilyenkor nehéz megszólalni, azt gondolom, de hát ez ilyen csajos beszélgetés talán belefér. És hát nagyon köszönjük, ez igazán megható volt. Annyira kevés az időnk, lányok, csak még azt nagyon szeretném, hogyha mind a ketten elmondanátok, hogy mit csináltok mostanában, és tudom, hogy felsorolni is 5-6 percünk van, kevés, de egy kicsit próbáljunk koncentrálni. Juditkám, hogy nem csak a Barnabás csoport, tehát mint egyedülálló, csak ez legyen egy ilyen jó befejezés, nem unatkozol, ha bár mondtad, hogy azért vannak nehezebb napjaid, de hogy Istennek szántad ezt az időszakot, és Judit, majd Szilvi, tőled meg azt kérném, hogy még azért a gyerekekről, az örökbefogadásról egy pár mondatot, ha mondanál. Juditkám, tessék. Erre az előző igazi, tényleg megrázó történetre, hogy Isten úgy meg tud rázni, és hogy helyre tud állítani, ez fantasztikusan nagy bátorítás, meg megtapasztalás, hogy tényleg, ahogy a tékozló fiú hazatért, és azt mondja az apa, hogy ez az én szeretett fiam, és hogy nem azt mondja, hogy mit jó voltál, mit csináltál, és hogy én is ezt megtapasztaltam az életemben, és így, ahogy említettem is, hogy ebben az évben egy ilyen váltást
arra készített föl Isten, amire már 7 éve mondtam igent, hogy teljes időben őt szolgálom, de az előző 7 évben ezt úgy tettem, hogy a hivatalos munkámmal együtt, tehát én azt gondolom, hogy a munkánk akármi is az, tanár, orvos, takarítónő, bármilyen munka lehet, az bizonyságtétel tud lenni a környezetünkbe, és ez az egyik hivatásom, azt gondolom, hogy erre ezt megéljem, és másoknak is ezt segítsek megtalálni. És akkor az idén hoztam meg ezt a döntést, hogy most nem a fizetésemből fogok élni, amit a munkámért kapok megélni, hanem Isten fog gondoskodni rólam, és egy olyan missziós társasághoz csatlakoztam, ahol ezekből a együttműködő partneri támogatásokból élünk, és hisszük azt, hogy ennek a megosztása, hogy mindenki, akit ez mozgat, ez a elhívás, az tud ehhez csatlakozni, és így a karrierépítés Istennel, és a vezetői, vagy egyáltalán az életvezetési folyamatokba mentorálni, coachingolni, bátorítani. Sikeres vagy kevésbé sikeres embereket ezzel foglalkozom főállásban, és emellett arra figyelek azért, hogy egyedül élek, hogy ne pótcselekvéseket hozzak be, mert magányos nem vagyok, de azért néha egyedül lenni is jó, ahhoz, hogy szembesüljek azzal, hogy hol is tartok, vagy mi is, ami igazán fontos. Köszönöm szépen. Akkor én is egyébként pont egy ilyen életváltásban vagyok, mert hát 7-8 éve vagyok a Szeretett Szeged kommunikációs vezetője, és nagyon, nagyon nagyszerű ez a munka is, meg sok emberrel találkozhatom, de mind a mellett nagyon sok a szolgálatom is, és pont és január 1-től úgy döntöttem, hogy kilépek a csónakból, hoztam egy ilyen hitbeli döntést, még nem tudom, hogy tovább, de azt tudom, hogy... Evező van. Hogy Isten vezetett ebben, mint ahogy egy csomó mindenben, és ahogy eddig megsegített, hiszem, hogy ezután is megfogad. Az örökbefogadással kapcsolatban, igen, tőle kaptuk a két középső gyermekünket, a nagyobb lányunk, ő a nyáron ment férhez, és ez egy nagyszerű dolog volt, hogy Isten ránk bízta őt egy ideig, és az volt a szívünk vágya, hogy egyszer oda vezessük egy Isten félő fiúhoz, és át tudjuk adni, hogy igen, őt felneveltük. És az Úr megadta ezt, egy olyan férje lett, aki ráadásul a Meredik Alapítványnál nevelő szülők voltak Bodrogon, a Heizer Kornélék, és 5 nevelt testvére volt a Salamonnak, úgyhogy ez is, ebben is az Isten fantasztikus tervezését látom, hogy egy olyan családba került, ahol ez teljesen mindennapi. De hogy az igaz lett, hogy amit beszéltetek a férjeddel, vagy akkor még nem férjeddel az elején. Igen, így lett. Van az első lányunk, ő vérszerinti, a két középsőt örökbe fogadtuk, a lányt és a fiút, és Mongóliában érkezett a következő baba, úgyhogy én azért is jöttem hamarabb haza, mert 26 hetes terhesen én már az utolsó hónapokban hazajöttem, hogy itthon orvosi ellátásban. Hogy indult ez nálad? Úgy emlékszem, hogy pocakodban volt az első baba, amikor megkerestek téged azzal, hogy... Igen, amikor odálltunk, akkor még a Napsugár Alapítvány vezetője a Mási Mihály elé, és mondtuk, hogy szeretnénk majd örökbe fogadni, és akkor ő mondta, hogy hát gondolom nem most először szülessen meg a vérszerinti, és aztán 23 hónapos volt a lányunk, amikor a Sárát kaptuk, és később pedig a Bálintot. Azt gondolom, hogy izgalmas élet, a keresztény élet. Nagyon sokan azzal vádolják a keresztényeket, hogy ez nem így van. Én szerintem a mai műsor ezt teljesen tudja cáfolni, és igazából nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velünk. Nekem is egy óriási élmény volt, és... Nagyon remélem, hogy a kedves nézőknek is, és ahogy az elején mondtuk, olvastuk fel ezt az igét, hogy ő minden gondolatunkat felülmúlóan velünk van, és soha nem hagy el, bármin kell keresztül mennünk. Hiszem, hogy önök is megtapasztalhatják ezt, hogyha kérik az Isten segítségét. Köszönjük, hogy velünk tartottak, minden jót, viszontlátásra!